Attila, én avval a kérdéssel fordulok én hozzá, úgy, mint barátunk, csapattok. Egyik vezető nálunk. Avval a kérdéssel, hogy ismerkedtünk meg, hogy találtunk egymásra. Azt szeretném tőled kérdezni. Úgy találtunk egymásra, hogy minden folyamatot figyelek, interneten néztem, ugye követtem rengeteg oldalt követek, ugyanúgy követtem a Siegfried Teamet is, már láthatatlanba ismertelek, tehát Persze. láttam a csapatnak a tevékenységét, megtetszett, és aztán egyszer csak jött a nagy hír, hogy fel akar keresni Antal Robi, hogy beszéljen rólam. Nekem volt egy saját csapatom, pár emberkével működtünk, és akkor a Robi felkeresett, ugye, és váltottunk pár szót, ami találta szót, tehát megértettük egymást, látta, hogy van tapasztalat. Hát igen. Akkor eldöntöttük közösen, hogy én felhagyom a csapatomat, és átjövök a Siegfried Teambe. Akkor átjöttünk az egyik kollégámmal, jó barátommal, Boris Norbival, egyszerre jöttünk át a csapathoz, és azóta együtt működünk. Na, még el kell teljen pár évnek ahhoz, hogy összerázódjunk a Robival rendesen. Hát szerintem én úgy tudom elmondani azt, hogy az első perctől ma megvolt az összhang, hogy úgy találta szó, hogy most egy első versenyen találkoztunk, úgy tudom, Zabolán, nem tudom hol, akkor igen, ott kezdtünk úgy barátkozni. Ott találkoztunk előre. És annyira tetszett úgy egymásnak az első benyomás, úgy a horgászatról való témázás, hogy én szerintem úgy volt, hogy lesz értelme ilyen embereket megkérdezni, vagy nem is, de egy kérdést tudjak feltenni neki, hogy van-e kedve hozzánk csatlakozni, tudjuk a székely közösséget úgy kicsit erősebbé, jobbá tenni. Így például a Metódféderbe. Hát amikor elindítottuk a csapatot, hát itt nem tudom, nem sokan fédereztek. Ezt gondolom össze is jött, most azon vagyunk, hogy tényleg együtt dolgozunk, összeálltunk, együtt szeretnénk tovább menni, tovább vinni a csapatot, tovább fejleszteni, minél több emberen segíteni, hát minél több versenyt szervezni, minél jobban összekötni ezt a horgászközösséget, hogy mindenki megtalálja a célját. Megpróbáljuk ezt is csinálni ezeken a kisebb tavakon, ahol nem ilyen országos színvonalú versenyeket, hanem baráti versenyeket szervezni, minél többet. Hát, nagyjából ár is megy ki nekünk az egész versenyszervezés, hogy nem arra profitra vagy akármire, már ezt nem lehet elmondani a versenyekről, nem arról szól. Nekünk az a lényeg, hogy ilyen baráti társaságot, közösséget próbálunk így formálni, úgyhogy így van, összekovácsolni, úgyhogy nem számít, hogy udvarhelyi, vásárhelyi, vagy Kézdi, vagy Szentgyörgy. Az a lényeg, hogy amikor összejövünk, tudjunk együtt sört inni, este elbeszélgetni, átémazgatni a horgászatról. Úgyhogy azért is csináljuk ezeket a versenyeket amúgy, hogy tudjuk fenntartani ilyen kapcsolatokat. Idén megcsináltuk a Laliton azt a szép gyerekversenyt, minden gyereknek a kedvére volt, minden szülőnek a kedvére volt. Igen. Megígértük a gyerekeknek, hogy valamikor fordulhatnak hozzá, szívesen segítünk. Ezt aki ott volt, vagy nem volt ott, az is... Hát aki nem volt ott, az bánja. Igen, aki nem volt ott, az bánja, de ugye ez a horgászok között úgy van, hogy szóról szóra megy minden, úgyhogy annak is elment a híre. Ma utána sokan felkerestek hát gyerekek is, minden szerelékkel, mindennel kapcsolatosan. Utána úgy képzeljétek el, hogy vége lett a gyermekversenynek, sokan nem is tudtak, pedig azért van egy közösségünk, ahol mindig meghirdetjük, próbáljuk meghirdetni, úgy információval szolgálni mindenkinek, ahol lehetséges. Utána is arra annyian megkerestek, mikor csinálnak még gyermekversenyt, mikor így, mikor úgy. Nagyon nehéz így összehozni, hogy most az a baj, tavak nem nagyok vannak itt nálunk, amit ki tudunk úgy, hogy használni. Hogy például 26 gyermek, amikor van 40 gyermek, nagyon nehéz. Másik dolog az, hogy össze kell hangoljuk mi is a családi életet. Tehát a családot össze kell hangolni mindig a versenyszervezéssel, a járkálással. Aki azt gondolja, hogy ezt olyan könnyű megcsinálni, az nyugodtan ki tudja próbálni. Persze, logikus. Mindenkinek meg lehet a véleménye, meg is hallgassuk, mindenkinek tiszteletbe tartjuk a véleményét, de ezeket a versenyeket, főleg amilyen az a Siegfried verseny is, ez előtte egy hatalmas nagy munka, egy hatalmas nagy szalagrálás. Egy jó nagy készülődés lesz igénybe. Kommunikálunk, tele telefonhívásokkal, tele mindennel, úgyhogy elég nehéz
napra kész lenni vele, és bármilyen Hát- kicsi verseny szinte ugyanaz az erőfeszítéssel lehet megszervezni, és ezeket az időket az ember elveszi a családjától, elveszi úgyhogy Hát igen. aki foglalkozik vele, annak minden tiszteletem, legyen az bármelyik klubnak, vagy bármelyik tónak a vezetője. Tudjuk, Hát hogy igen. miről van szó. Hát igen, még van nekünk is, ahol fejlődjünk, de mindig próbálkozunk. Azt mindig bevonunk új társakat. Bármilyen tapasztalattal is rendelkezünk, mindig valami újat tanulunk. Persze, Minden mindig tetszalnál, valami minden újat. versenynél megismerünk minél több embert, minél több embernek a véleményét, tiszteletbe tartjuk, építkezünk belőle, úgy próbáljuk csinálni, hogy ez mindenkinek jól menjen, és jól tudjuk az egészet. Hát próbáljuk, igen. Hát az a verseny azért is, az nekünk ma hagyomány, az a Szigféder kupa, ebből csak egy évben egyszer rendezünk egyet. Nem úgy, hogy rendezünk több kisebb versenyt, de az a Szigféder kupa, az a Metód kupa egy évben egyszer van. Arra mindig arra törekedünk, hogy próbáljunk itt a közösséget megfogni, mindig tudjunk házas versenyt csinálni, az, hogy legyen szép, legyenek szép kupák, szép díjak, hogy tudjuk vonzóvá tenni, jöjjenek, lássanak, tanuljanak. Már mindig olyan van, hogy megvan egy adott baráti kör, amelyik nagyjából itt a környékön, hol Rugonfalvától egészen hova kell, megyünk, nagyjából az a kör mozog mindenütt, de mindig így is kerül egy-két új ember, aki bekerül így a versenyekre. És így örülünk is neki, mindig így, most is ezt a versenyt úgy lehet elképzelni egy olyan. Igen, már úgy érezzük, hogy minél több embert sikerül bevonni, különállót is akar, Igen. Azzal csak gyarapítsuk a horgászok közösségét. Ők is fejlődnek tovább, megtanulnak, Persze. látnak dolgokat, hogy csinálják, amelyikek igazán jól csinálják, és ebből tudnak építkezni, és később remélem, hogy ők is majd ugyanúgy, hogy én, vagy Robi, vagy más versenyhorgászok, bárki megpróbálják továbbadni a fiatal generációnak, az utódjaiknak. Azt is tudjuk, hogy az a horgászat, vagy a Metód-Féder horgászat nem, ez székely sport, de azért mi megpróbáljuk, hogy egy kicsit legyen itt is. Igen. Így van. Hogy tudjuk, hát székely, az nem a... Na, de hát a székely... persze arról annyira híres. Hát nem, de most már lassan annyi pecás van, és úgy... Hát igen, és erre jobb, ügyesebbek, azt látom. Egész ágazat, hogy egyre több fiatal horgász próbálkozik, rengeteg gyerek látom, hogy szeretik csinálni is. És egyre azt látom én is, hogy egyre ügyesebbek kezdnek lenni, látnak itt, egyre ügyesebbek ma. Most ma olyan van, hogy elmész például egy évérfogó versenyre, és annyira ki vannak hegyezve a dolgok ma, hogy nagyon nehéz ma nyárni, úgyhogy Igen. vagy úgy mindig, hogy te legyél, az annyira egymástól tanuljak. Soha nincsen, azt meg kell érteni versenyhorgászok között, hogy soha nincsen az, hogy én annyira jó vagyok, hogy legyőzhetetlen, vagy akkora tapasztalatom, vagy verhetetlen. Ilyen nem létezik. Ez minden kolléga, minden versenyhorgász tudja, ez teljesen hájfüggő, napszakfüggő, tófüggő. Hát igen. Nincsen az, hogy én mindig azt mondom, hogy előre veszíteni kell megtanulni. Nem azért horgászunk, hogy minden egyes alkalommal nyárjunk, azért horgászunk, hogy jól érezzük magunkat. Ugyanúgy a hétköznapi peca, mint a versenyen. Ugyanúgy kell a versenyt is lehorgászni, hogy azzal a tudattal, hogyha összejön a nyerés, akkor jó. Jó, hogyha az ember tényleg úgy áll, akkor belehúz egy kicsit, de hogyha nem jött össze is, akkor is ugyanaz a jó peca van, ugyanaz az élmény, ugyanaz a még sok embernek azt szeretném elmondani, még sok embernek, hogy sokan írnak, hogy nem tudnak bejutni a versenyre, hogy most is úgy képzeld el, hogy vagyunk 26-on, 40-valahány, 46-47 jelentkező út. Én azt javasolom, hogy aki jön versenyre, akar jönni versenyre, megkérem aztán a pecológia barátomot, hogy a videóba bevágjuk, van 2 zárt csoport. Aki benne van, jó, aki nem tudok mit tenni, mindenkit nem tudunk bevenni, hogy most az. Aki akar, szívesen bevegyük, csak írjanak, szóljanak, mert aztán mondják, hát én bátya kimaradtam, már nem volt hirdetve, nem minden. Igen, és mindig azzal küzdködünk, hogy sajnos a tavak olyan méretűek, hogy nem fér be korlátlan. Én megkérem mindenkinek, aki akar jönni, az nyugodtan keressen meg engemet, vagy Attillát, van az 2 ilyen messenger csoport, abba betegyük szívesen, ott lehet okoskodni, lehet jelentkezni, úgyhogy hogy nem maradjanak, ne legyen az, hogy igen, bátya, nem hirdettétek. Minden verseny meg van hirdetve, viszont nem lenne hirdetve, hogy találna be a másik az.
Na, ott van az arcsoport, ott lehet jelentkezni, kitegyük mindig. Az előtt való héten, egész héten csak az megy a csoportba, egészen a szabálytól, kosarok, mi engedett, mi nem engedett, szektorokig, minden lerózóva, úgyhogy ott információt lehet kapni. Aki akar jönni, az nagyjából mindig sikerül bekerüljön. Úgyhogy nem tudok, azt tudom javasolni, hogy kell jelentkezni oda, és akkor tudjuk. Igen. Hát akkor se tudjuk garantálni, viszont Nem tudjuk hát csak akkor... garantálni, mert sajnos olyan méretűek a tavak, hogy mit tudom, 20-30 személyes versenyeket lehet többen nem férás, akkor Igen, úgyhogy... bekerül, hogy szokatnál közelebb van a tűzhöz, az épik is általában jelentkezik, de ez nem azt jelenti, hogy lehetetlen bárki különállónak hozzáférni. És általában most már úgy szoktuk megoldani, hogy minden versenyen, itt is aki a benevezését minél hamarabb át tudja juttatni nekünk, azt tudjuk végleges listára rakni, mint bármilyen verseny, itt is úgy működik, nem az, hogy most. Hát mivel, hogy mindenfélét általában lehoztunk a fiúknak jó legyen a versenyszervezésre, megy rá minden, esetleg egy kevés kaja arra a verseny után, Persze. A többi díjba, érmékbe, kupákba, mindenből. Hát igen, és azért is látom, hogy mindig a versenyre van érdeklődés, és tehát házas is, úgyhogy ha lekopogjuk tényleg, a negyedik évet csináljuk azt, egy év kimaradt volt, egyszer már nem volt lehetőség, én is külföldön voltam minden, de úgyhogy érdeklődés van, ha jó csinálod, persze. Hát azóta mindenik jó, szerintem egyre jobban tudjuk tenni azzal, hogy a fiúk is összerázódtak jobban szót értünk, ma mindenkinek meghallgatjuk a véleményét, mindenkinek. És a jó versenynek, a szervezésnek a titka, azt szerintem mindenki tudja, és az emberek lássák is. Egy jó versenynek, elmondom, nem kell nagy titok, legyen szép kupa, legyen szép díj, és ilyen szép versenyeket lehet rendezni szerintem, tehát házas. A mai világban az fontos, hanem nincs semmit csinálni. Egyszer meg tudod csinálni, többet soha. Köszönjük, Miki bátya. Kész is? Én még egy kicsit kavárgassak ott, ne?